Hát nagyon szépen köszönöm, hogy ezt az egy hetet veletek töltettem. Köszönöm az Árpádnak, meg mindenkinek. Sajnálom, hogy tavaly nem lehettem veletek, de azért remélem, hogy majd Erdélyben ismét újra találkozunk. Jó, köszönöm szépen. Tulok Teréz, Boszika. Elunták magukat, sötétek az esték, légjogsi kellett, seprűre szerezték. Fekete a seprő, nyele is sötétül, repüléstilalmat kaptak büntetésül. Öreg óra. Öreg óra lóg a falon, Ferdén, mint a fogasra hányt kabát. Fáradtan lassabban rója a köröket mindkét mutatója. Belsejéből, mint a gyöngyök, gurulnak a percek, órák. Amikor még vígan ketyegett, és nem volt rozsdás fogaskereke, rugója, eszében sem volt, hogy elveszítheti legdrágább kincsét, az időt. A kakukk, ki tudja hány éve, a másodperceket jelezte, kibukott, és mereven feküdt a hideg konyhakövön. Most, hogy végleg megakadt, lelke mélyén érzi, mi vár rá. Hajcihő. Annyit ivott, jól meglökte. A gyomra már be sem vette, hamarosan kivetette. Szomszédját is szemközt köpte, majd szegbe ült, s jól megbökte. Még csak fel sem ocsúthatott, neje öt nagy pofont kapott. Fölsikoltott, hol együttlek, ócska fószer, agyon ütlek. Ilyen pasas százat kapok, válaszolt a férfi mérge, s feleségét mi sem védte. Ráordít, majd szétvet a frász, nem kell ide, mester fodrász, most új frizurát kapsz, tépve. Murai kép. Mintha a magányom állna a parton, sehol egy lélek, csend. A lebukónak maradék sugarai játszanak a fák levelével, bújócskáznak. Nem sokáig, mert a nap tüzesen bukfencezik le a láthatár alá. A nád, a sás és a görnyedt öreg fűzfák susognak a simogató szélben. Szellő fodrozza a gyorsan sodródó hullámokat. Lassan alkonul. A tájcsendjét nem űzi el a madárdal. Csak néha egy-egy varjú károgása rikoltja szét a csendet. Esteledik. A fák zöldje szürkévé vált, a növő sötétség előcsalja a vadászó baglyot. Egy kopasz, elszáradt fa ágán hallatja a hangját. Tán fényt lát a közelben. És az utolsó. Rex. Van egy kutyám, neve Rex. Megtetszett neki a szex. Vettem sok-sok pirulát, láttam 9 kis kutyát. Talán segít majd a keksz.